És amikor itt kiírja, hogy Rex, akkor megy a felvétel. A videóüzembe. Sikerül. Odaadod, akkor elviszem gyorsan a gyűjtőállomásra. Anya, már annyit gyűjtöttünk. Tele van a kosár. Jaj. Most gyűjtjük az Na, akkor hívd idább. Hát te mit csinálod? Hát, szia! Gyere ide! Ádámka! Várjál, mindjárt. Ja, fényképezed? Nem, az most úgy veszi föl a fényképezővel. Gyere! Gyere! Mi az locsolás? Csokolom. Hogy a nyuszika! Van benne? Marika nincs. Hát én verset nem tudok, azt mondjanak a nagyok. Mi csak azért jöttünk, hogy locsoljunk egy nagyot. Szabad-e locsolni? Szabad, de nem nagyon. Van bánvíz? Nincs bán? Nincs bán? Meglocsoltam el, de hallgatom. Diát már tegnap. Ja. Most leteszi, figyelj. Hát annak az öröm, mit gondolsz, Áső? Nem tud rajta átmenni. Második már, de az Hát jó van, de tehát arra emlékszik, persze. Figyelj, de a Gina, mintha ő volna fontos. Gyere, már menni. És most jött a busz, az este hazament. Hát persze, azért csak. Ja. találtál még. Laci, és közben lehet fényképezni is? Nem? Csak milyen cuccot. Az a jó. Igen, nincs köszönöm. Akkor addig, amíg ezt fő nem veszitek, és akkor utána kinyomjuk, jó? Tényleg? Mit találtam? A sötétben nem nagyon jó, a felvétel, de világosban nagyon szép felvétel van. Mondom, a szülinapi tortát. A déli születésnapját is fölvettem, és fölválták a tortát, nagyon szép lett a felvétel. Csak kicsit remeget. Mindjárt jövök. Hát amíg ott világított a piros. Addig megy a felvétel. Az a jó érettségizett hátad van. Ádám! Na gyere! Gyere nagy fiú! Na gyere apába! Itt a Gina. Mit találtál? Itt adod nekem? Nem adod nekem? Jaj, elviszem ezt is, jó? Vagy nem? Itt van. Itt van. Itt adod apának? És azt hogy kell kikapcsolni? Nyomja meg ugyanazt a kis gombot.